Ez a hív olyan 1987. Még a Rákóczi téren vizsgáztunk. Én 5-ös akartam, mert pesti vagyok, de nem volt, foglalt volt. És mondom, hogy maradjon ez a KM, hát akkor a inkább állaltam a 7-est. A K-kat inkább klubnak adtam. Persze, azért volt a szabad amúgy is. Most már nincs annyi klubtól, hogy szóval szabad. A nagy teremben, igen, ott voltak három vizsgavisztus. És három volt, nálunk négy volt. Meg amúgy is tagsányban, aki útja ott van, akkor mindegy. Hogy hát... Mert azt mondták, hogy valami subogást össz, hogy összebeszélnek, kizárják a beszélni. Ja. Ezt is mondták. A hívót videóztam, a hívót. Ugyanaz a szigorúság. Már kész, megvan. Ugyanaz a szigorúság. Köszönöm, Dikor. Szervusz, főnök úr. Hello, szervusz. Élen Eger városa. Éjjön bizony, még Eger Szalók, várjál, mert én Eger Szalóki vagyok. De Eger belepülök, úgyhogy az is. De büszke rá. Hát van, hogy az is kemben. Kecskemétől nézve az már Egerhez szokszik. Előtte nagyon sok mizei volt belőtte, Kunhegy is jött. És most bekülönbözik a bolyan. Új-Zélandival szokszik. Hát az, hogy itt van, itt szölőbük. Mennyi évesztek Mindjárt majd most recording. Gyula, megvettem a Elég sokat szenvedek vele, mire elindulnak. Gondolom. Azért. Meg kell nézni a hátulját, hogy mindent kell összekötni. Ismerem, nekem is van IBM bankgratávom, amik ilyenek, amikor is elérnek. Szenvedek vele, csak kell rendesíteni. Az mennyire valami? Ezeket a nagyokat a villanyautókhoz, meg ilyenekhez viszik, vagy pedig erősítőkhöz. Nagyon jó volt elsőkkal. A UEH végfokon van kompetten. BBC adónak a végfokon. De jön másik. Hát attól tartok, az nekem egy tűnik. 15 000 forintot van kompetten. Nem lesz. Meg van hozzá, van egy jó nagy kondi is, ami még ugyanabból való. Ez egy trimmer kondi. Jó. 55 kV feszültség tűrésű. Hány, mekkora kapacitás, hány PS? Ez
30-tól 650 pikó, 55 kiló volt. Aha. Na, ezt kicsit megemelni, hogy hadd vegyem fel, hogy... Az itt egy trimmer kondia, hogy... Igen, jelentős méretű. Tehát úgy, hogy a csövet... Kicsit nagyra nőtt trimmer kondi. Igen. Ez profi lesz, Kori. Az ilyen full HD. Ez nem az. Hello. Rögzít a kamerát. Ja, maradhatunk. Mondom, hova akartok menni? Aha. Nekem abszolút nem... Nem erre gondoltam, vagy sem gondoltál semmire, de nem gondoltam semmire, érted vacsora közben, hogy letelik a tetyév. Nem, hanem amikor jöttek, érted, hogy egy évig ott lennének nálni. Képes óta a drága ásványodat venni? 200 forintén megbolt voltam ilyenkor. Hú, hát egy százas attól meg ez igazi szimbavizet. Valahogy szimbavizet. Szimbaforrásból hoztam, amikor jöttem errefele. Akkor hoztam a szimbaforrásból. Ez valami majdnem nulla fok közelében van tartva. Hát ez mert már plusz 20 fokos már lefajt, már 10 fokos. Az enyém az előtti szimbavíz. Itt Egerben van egy jó forrás, Szent József forrás. Este 50 literes kannákkal mennek oda az emberek. Hát jól teszik. Hozzon meg még 10 literes is jár, mert le van zárva a víz. Ott kalapolnak, de egyébként meg nagyon jó a víz. Radon tartalmaz nagy mértékben, és emiatt ki kell szellőztetni, sokan mondják, de... Nagyon jó. De akkor ez valami járvizű, ilyen szénsúlyos, ilyen járvizű? Nem, forrásvíz. Kicsit talán büdös, de nagyon minimális mértékben. Igen, Szlovákiából ott van nem messze egy nagyon jó kis kút. Uh-huh. Olyan kút, ami úgy néz ki, mint egy rét, azt ott van egy közepén egy kút. Mert van ott telked? Persze, most akkor ottan olyan van, hogy bemézel a kútba, bugyog fel a víz, tehát ilyen szénsavas víz. Uh-huh. Megkóstolod a gondolat, csak már... Majd a poharam úgy is itt lesz, köszi. Hát ne a kávés pohárba. Majd kiöblítem az ásványvízzel. Van itt a szívavíz is, meg van szlovenszka ásványvízem. Van olyan ismerősöm, kollégám, aki saját bevallása szerint állandóan ezeket az olcsó 99-120 forintos szénsavas, ilyen kisbolti kólákat iszik.